Dobozokkal a kezében áll a Szent László kórház bejáratánál Sitkei Balázs, a paksi cukrászmester édességet vitt az egészségügyben dolgozóknak, az Etesd a Dokit elnevezésű programhoz csatlakozott a koronavírus járvány időszakában. Célom az volt, hogy inspirálódva ebből az Etesd a Dokit országos kezdeményezésből én is jól akartam lakotni az ottani dokikat, és kicsit mosoly csalni az arcukra, mert tényleg rengeteget dolgoznak értünk, mint hogy megtudtam, 24 órás ügyeletbe folyamatosan, szabadnap és pihenőnap nélkül sokszor, és szeretném volna ezzel egy kis energiát meg örömet szerezni nekik. Az incsiklandó desszertet félbevágja a cukrászmester, így látszik igazán a piros-fehér-zöld szín rétegelve belülről. A magyar trikolor miatt a Tarts ki Magyarország fantázia nevet kapta a sütemény, mindegyik orvos, amely kóstolta, meghatódott a gesztustól. Pont egy ismerős doktornőnek tudtam átadni igazából a csomagokat, és hát meg is könnyezte, hogy milyen szép kis sütiket kaptak, és ugye elmondtam ennek a kis rövid történetét, ugye, hogy hogyan is született, és miért is, és hogy ugye mi a neve, hogy ugye Tarts ki Magyarország, és akkor nagyon tetszett nekik, és utána írtak is, hogy hát isteni finom. Az interneten és személyesen is rengeteg gratulációt kapott a cukrászmester. A Tarts ki Magyarország nevű sütemény egyébként pisztáciás, vaníliás és epres rétegből épül fel, egy roppanós linzer formában.